Impit. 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 Ez a pilóta body, ez kell ide. Hát ki tudod kapcsolni, de csak kintről. Hát a... Ó, tudom, oké, igen, mert hogy nem, jobb, mindegy. Valami kapcsoló, mintha lenne, hogy repülés közben is kivel kapcsolható. Most, hogy így belegondolok, de... Mavericket is kell majd azért elájnolgatni. Hát őszintén megmondom, én nem nagyon elájnoltam, mert hajóból kevés van, tehát azokat könnyű megtalálni a Mavericknek a képernyőjén is. Hát mondjuk ez jogos. Apropó, te vagy az egyeske, ugye? Ehe. És nem mondom, hogy AI-t követek a gépen, megy parkolni. Hát akkor elvileg jó. Nem, mondjuk a... mit vagy velünk előttem? Ati a 3-asnak ült be. De nem tudom, te 2-es vagy? Igen, Zoli? Elvileg igen. Akkor jó. Állod, ez a launcher, ez fú, nagyon durva, jó. Egyszer be kellett programozni mindent, és mindent megjegyez, és backupot csinál, és felülír mindent, és nem érdekli, hogy a BMS mit hülyéskedik. Az állat. Akkor ezt majd Máténak el kell mondani, mert ő is azért nem BMS-edik, mert mindig újra kell neki a vartogot állítgatni. Ez olyan, hogy nem csak, hogy nem kell újra állítgatni, hanem bármit bármikor újra konfigurálhatsz, és úgy, hogy a 3V switchek, azok 3V-ek lehetnek. Aha. Tehát úgyhogy nem kell szarakodnod Trusted Master ezével a target szoftverrel, hanem megmondod neki, hogy oké, ez on key down, ez on key up, ez mit tudom én, mind a kettőnél legyen érvényes, nagyon durva. Na, akkor majd Máténak kell mondani. Én is letöltöttem, ha egyszer veszek egy vartogat. Nem csak arra jó, mert ugye egy csomó olyan másik joystick is van. Ugye az alapvető probléma az, hogy a BMS nem ismeri föl, hogyha két külön USB eszköz van bedugva ugyanarra a kontrollára. Tehát ahol throttle meg a... mi az Isten? Lehet, azt nem tudom. Én nekem a G940 az egy USB megy a gépbe, és a joysticknak a talpja fogja össze a többit. Igen, tehát ez a Vortognál nem így problémám. Jó. Ez a Vortognál két USB gomb. Jó, közben nyomom neki. Az most két napja. Próbálgattam tegnap is, meg ma is a új MiG-29-es DCS-be. Uda elegem a mazorhoz kavidokból. Three Airborne. Útvonalpontokon nem nagyon szórek az ott a tervező, úgyhogy akkor fordulunk feléjük és megyünk. Offensin. Three. Two. Az most megint nincs... MFD képem a külső kis monitorja most tűnt fel. Indítottam datalinket.
Melyik csatornán? Vagy elvileg ennek mennie kéne automatán? Ha hallasz egy ilyen kis sípolást, ilyen 4-5-6 másodpercenként, 10 másodperc. Nem az a baj, hanem az a baj, hogy a izét nem látom, a HSD-n nem vagytok sárgák, csak kékek. Az jó. Az jó? Nem sárgának kell állna, de... Hát a sárgát azt látod, hogyha befogok valamit. Jaj, tényleg, hát én látod, hogy gyakrabban kéne BMS-ezni, nem látod. Ja. Jaj, most bekapcsolom a... Én már bekapcsoltam a Murphy-ket. Nem fogunk olyan sokat utazni. Basszus. Force Speed-eket legyengítettem, a 29-es az most egy kicsit imbolyog. Van pihagy, hogy nem jött. Nem tudom. Mondta, hogy jön. Nem mondta, hogy jön. Szerintem nem. Nem mondta. Azért, hogy azért csodálkozom, mert általában szokott jönni. Mondjuk egy kis gázba. Igen, mert így 220-nál azért... Kettő. Akartam kérdezni, hogy... Tudod, leesik. Most megy itt a Don Quixote, meg a... Énekeljük, hogy 220 felett. Észre sem veszed, hogy már átestél. Jaja. Mondjuk ebben nagyon kényelmes a force feedback, mert hogyha egy átesés környékén van, akkor ilyen szolidan elkezdi tőle lengetni a botot. Szolidan. Hát mondjuk, hogyha a lábam között van, akkor nem tudom, hogy akarom, hogy akár szolidan is lengesse. Vagy nem, ezért nem ott tartod? Asztalom van? Nem, nekem asztalom van, jaja. Hát én most kiraktam azért a Warthog Trottle-t, egy ilyen... Gyakorlatilag a székre eszkábáltam egy darab valami vasat, ami megtartja. Aha. És a lábam között van a Joe, és hát egy hihetetlen élmény így repülni. Jaja, én is gondolkozom, hogy már régóta, hogy kéne a székhez gyártani valami adaptert, aztán... A bot elől gázkarhi oldalt, úgy volna jó. Jó, nyomom. Ilyen 24-25 fölé nem megyünk. Roger. Szoktam használni ezt a mapiket, én azt figyeltem meg, hogyha bekapcsolod, ráfogsz valamire, akkor egy idő után a bal oldalon ki fog írni, hogy... Handoff? TGP handoff fel, igen. Csak én meg szoktam nyomni, és akkor nem ad hiba üzenetet a gép. Hát elvileg azért, hogyha úgy hagyod, akkor miután kérdettem a mapriket, utána nem fog érdekelni, hogy mi van. Csak ő ugye ilyenkor elvár, hogy azt hiszi, hogy te handoffolni akarsz, aztán mégse nem. Jó.
Chalice 1, Cowboy 1-1, request picture. Cowboy 1-1, Chalice 1, picture clear. Tehát akkor árban nincsen handoff? Mire az ezébe a Maverickre? Nem, árvi-ár. Tehát a besugárzás elő. Hogy nekem be van-e kapcsolva? Normálat kell, hogy érjen. Hát azt igen, tehát hogy ott a tréninget átkapcsoltam normálra, de hogy ugye nekem ez a kis központi monitorja, ami ki van téve ebbe, olyan árvi-ár van, ami ezeket a gombokat is jelzi. És nem jelzi, hogy most a handoff az be lenne kapcsolva. Nem tudom. Jó, kicsit visszaveszem a kászba. Dobálja a gépet. Jó, Zoli, hajókkal vigyázz, mert a kis genyók nem fognak indítani azonnal, csak amikor már fölöttük vagy olyan zónába, hogy onnan nem tudsz kiverhekedni. Úgyhogy óvatosan kell a hajók felé menni. Ha ilyen romboló vagy hasonló kategóriai hajót látsz, azt jobb elkerülni. Ha csak nem az a célja. Hogy volt az izé? Hogyan kellett élesíteni a kubakjot? U betű, de előtte még kellett csinálni valamit. A G-nél én szerintem nem. Tehát a G az azt hiszem automatikus. Igen, amikor a Weber-re átkapcsolsz, ő kinyit az automatikusan. Egyébként azzal igen, a gombbal kérem, mivel ezt basztom el, hogy nem Weber módban vagyok, hanem SMS page-en, és ezért nem látok semmit sem. Megvan, yeah! Tényleg gyakran van kéne falkalomban. Igen, egy kicsit lehet, hogy gyakran. Meg az SCR-t át tudod tenni tengeri üzemmódba, azt ugye tudod, az a egyes gombbal. Igen, C. Az ennyire még nem felejtettem el mindent. Oké. Majdnem, de még nem. Azt mondom, hogy nekünk ezen a szigeten át kell repülnünk. Igen. És majd csak utána lesz a buli. Nálam 24.300-at jelez. Ha SD-n azt írja azért, hogy 26.000-en vagytok. Aha. Hát... Mindegy. Van ilyen. Az Radio Altimeter mutatja. Igen. Yep. Akkor jó. Hát elvileg a GPS szerinti az, hogyha megnyomod az F4-et, meg utána a 6-ost, a GPS szerinti az 24.100 most. Mhm, nekem 25.400. Micsoda? Mindig. Ez jó, ez a 6-os lap. Én ezt sokszor szoktam taxizásnál használni, mert otthon ugye a jobb alsó filmszakban ez a ground speed, és ugye 60-70 csomó alatt a head-up display már nem mutat semmit. Viszont ez tök jó mutat 10 akár meddig. Tehát lehet látni, hogy mennyivel kurulsz, mennyivel taxizol. Ez a cért, nagyon. Hogy lehet összehozni a Maverick-kel? Vagy nem lehet? Hát az egy célpont kéne, amire ráfogsz. Csak itt most nem nagyon van a víz közepén. Hát ha találsz hajót, akkor oké.
Chalice 1, Cowboy 1-1, declare. Cowboy 1-1, Chalice 1, contact is friendly. Chalice 1, Cowboy 1-1, declare. Ott van a pontunknál, van két kontakt, tengeri, a baloldali, ami északabbra van a saját, ami délre van az ellenség. Nagyjából a flott vonalán. Chalice 1, Cowboy 1-1, request picture. Cowboy 1-1, Chalice 1, picture clear. És ez itt vissza Borsideba az. Kell visszarakni a Borsideba Mavericknek a Seeker hegyét, tehát hogy előre nézzen. Hát ott fönt az nem működik, az a pre-bés meg Borside. Nem, az nem az a Borside, én arra gondolok, hogy a... Tehát amikor a pre-ben vagyok. Hogy előre nézzen. Jó kérdés. Kaptam valamit. Ez jó messzire van. Látok valamit én is. Most fogok egy bogit, igazából ez egy csoport. 073-164-en. Földi hajócsoport. Aha, én 077-192-n. Meg nekem van egy 074-167-en. Hogy mi a fasz? F16-os velünk semmi? Azt hagyjam, de én tengeri üzemmódban voltam. Bocsánat, 076-191. Igen, az enemy 76-os szemben, akkor tolom a fákját, és emelkedek. Egyedül? Szerintem nem. Aha, bizony, hogy nem. Látok egy. Látom másik mögötte. Elvileg a másodikat fogom. Oké. Chalice, one chalice, one cowboy, one two, declare. Kifakul a kis kettő. Chalice 1, pictures multiple groups. Nearest hostile bullseye. 075, 180 miles, 21,000. Cowboy 1-2, Chalice 1, contact confirm hostile. ID is F-16. It's cold.
Igen. Mi legyen? Hát én közeledek felé, mert valószínűleg vissza fog fordulni. Oké, rendben. Akkor Tesco-sra veszem a figurát. Oké. Valószínűleg úgyis az, hogy én indítok. Ha indítok, én nem megyek közel, és onnan visszafordulok. Az enyém trailer. De ez a marka. Vagy ez lehet, te vagy. Nem, mert 40 mérföld. Jó, fordulnak vissza. Mert téged fog valamiért. Én nem... Ja. Igen, engem ne fog. Igen, nem akarlak. Jó, jönnek szembe. Én nekem már jó a magasságom, meg a sebességem. Igen, most néld. A longba elindítom mindkettőre. Kapit. Fordul ki. Amelyik jobbra megy, arra indítok majd mindjárt. Hát ilyen Mavericknek nem tesz jót oda a sebesség. Jó, ugyan már. Pass 3 medium. Persze forduljál még meg. Ó, kaptam. Engem eltalált valami. Az jó. Hajók föl vagyunk. Baszki. Az lehet, hogy a hajó volt. Azt tuti. Tudnak alattunk. A picsába. Behúztak föléjük. Egyik az... Küstről nagyon. Azt szerintem Tom. Ja, nem lehetetlen. Szerintem forduljunk vissza. Valósba. Jobbra vannak a hajók, látom őket vizuál. Fox 3 medium. És akkor fordulok el. Cowboy 1-2. Engaging target bearing 115. 20 miles. Látom is a hajókat, basszus. Aha. Vannak saját hajók is. És honnan tudom, hogy a saját-e vagy nem? 3, 4, 5. Dikbert kérsz, ha befogod. Oké. Okay. Tudod, mi a baj? Cserébe viszont legalább közel van. Jó, és mi nem látja a szíradar? Nem tudom, lehet, hogy bagos vásdát is érem.
groundra. Az látni fogja. Látja. Chalice, 1, Cowboy, 1-2, declare. Cowboy, 1-1, Chalice, 1, contact is a bogey. Ezek itt mögöttem, ugye? Nem tudom, mert per pillanat nem lát, nem ugyanoda néz a... Okay. Maverick minta. Flareltem fölötte, azaz. Látod? Aha. Elvileg ő az, csak hát... Ezt csövelnek, hogy mit csinált, hogy valamit megkapérgázott engem szerintem. Nem látod. De ha benyomom a bort, akkor is ugyanoda néz a Maverick. Ez a bajom. Ez is nem csinál. Hát a borszájt nézetben nézel valahova, és nyomjál egy TMS áppal, tehát vidd oda a fejet, ami elől. Ja, értem. Magic declare. Cowboy 1-2, Chalice 1, contact is a bogey. Altitude. Mit kell mondani Maverick indításkor? Rifle, most mondta csávokád. Akkor rifle. Ezt nem hiszem el, oda néz a kibaszott Maverickem. Minden oda néz, csak éppen nem oda néz mégse. Lehet, hogy mégis borszájtolni kellett volna. De most a Maverick-kel néz először, vagy a TGP-vel? Maverick-kel. Nem tudom, milyen lehet középre hozni. De gondolom van valami gombkiosztása a BMS-en belül. Nézd a bosszájt, de bármikor oda tudod hozni, ahova a head-up display-t közepen néz. Ja, oké. Okay. Tehát átváltott bosszájt, ha nyomsz egy TMS appot, és ő elvileg oda fog nézni. Hát de nem oda néz, bazd meg, ez a bajom. Itt vagyok a ezé fölött, és szerintem a hajó fölött, és szerintem körülbelül 3-4, nem, 30-40 méterre tőle balra néz. Jobbra néz. Ja, már mint a befogásnál. Mm-hmm. Nem, hiá néz. Szóval a másik hajóra nézi akkor. Nem. Nem? Én nem, a Maverick néz másik hajóra. És így befogás után nem tudod odébb csúsztatni a fejet, mert... Befogás előtt lehet egy mes down-ot nyomsz, és akkor utána tudod mozgatni megint. Vagy vizuál módba próbáld meg, én vizuálban a legjobb fejtem. A vizuálban ugye a flightet akárminek a közepére rateszi. Tehát itt lesz a halott közepén, és akkor onnan indítod. Thank you.
Cowboy, 1-2, Chalice, 1, picture clear. És hogyha átváltasz a másik pilóra. Ugye az a Nordwheel steering gombbal. Nem, a Nordwheel steeringnek, picsában nem tudom mi az. Mármint úgy értem, hogy mert ami a nozzle steering gomb nekem, az FOV-t vált. Akkor az anchorage gomb. Tehát röviden megnyomva az valamelyik a kettő közül, nekem ez a kettő van a gázkarjon. Kettő közül valamelyik röviden megnyomva vált a pilonok közt. Ugye a handoffnál is ezzel tudsz váltani, hogy melyik pilont akarjon éppen leszinkronizálni a TGP-vel. Cowboy, 1-2, Chalice, 1, picture clear. Cowboy, 1-2, Chalice, 1, contact is friendly. Friendly jönnek meg ülőd. Rifle? Mondom, rifle? Miért nem? Miért? Master arm? Be van, be van, be van. Képed. Mi a tüzelő gombozán? Ez enter, nem? Nem. Nem tudom. Én itt első zónán belül vagy. Igen. Nem hangadtad meg a gépet? Nincs esetleg AVNX fault? Mert a Maverick az általában nem. Akkor lehet, hogy próbáld ki még a másik sínt. Hát honnan elmegy, de lehet, hogy akkor ezt hazaviszed. Másik sincs ki, aki ki se akarja választani. Hát akkor megtépkedted a gépet. Pedig nem. Annyira. Van egyébként a VNK a hiba üzenetet? Van. De az lehet, hogy a handoff miatt is ad egyébként. Igen. Nem... Hát jó, csak ha nem megy el a sínről, akkor gyanús, hogy nem amiatt. Jó. Mert a vapor release-zel kell indítani, van, ugyanúgy, mint a rakétákat. Gondolom launch track-ed van. Ha neki nem megy el. Mindenem volt már végre, mert...
mert nem tudom miért, de egy olyan, hát ilyen 10 fokkal jobbra a borszájtól mutatta a képet. Tudom, vagy lehet, hogy... Hát, hogy néha van, nem tudom, hogy az most játéknak a hibája, vagy... tehát, hogy a 3D modell, amit néz, annak máshova veszi a középpontját, most ilyesmi hiba lehet-e? Vagy tényleg rossz helyre fókuszál, próbáld meg, hogy eldobod és újra megpróbálod befogni. Jó, nem is engedik kiválasztani. Ó, oh, bemegyek az SMS page-ből és itt van egy ilyen, hogy mal. Mal function, aha. Hát, akkor az igen. Akkor ezt hazaviszem, jó? Még annyit tudsz csinálni, hogy átulsz a 4-esbe. Ó, van nekem még itten a társadalomban. Cowboy, 1-2, Chalice, 1, picture clear. Mondjuk valószínűleg sokra nem megyek vele, de... Itt van egy... hostile gép. Ha gondolod, dobd el a mevőket a picsámat, szedjük le ezeket. Van ez a... a MC gomb a SMS page-en. Ott szelektálva tudsz pillanatról dobálni. Melyik? Hát ott a jobb alul van egy ilyen MJ gomb, vagy mi az most egy fejből? SJ. SJ, yeah. Akkor az, tehát azt kijelölöd. Stores Jettison, igen. Igen, és ott fogja mutatni a pillanokat, és a oldalsó gombokkal kijelölöd. És ami fehérhen világít, azokat fogja ledobni, hogyha duplán nyomod meg, akkor ledobja a... Most már nem írja, hogy ez, hogy mal. Aha. Viszont weapon off. Eldobtad. Tudom, az egyiket igen. Oké. Okay. Na hát. Kérdés az, hogy akkor most ezt így... magához tér-e, vagy... De nem is kezdi előzőt, meg semmit se csinálni. Ez egy weapon off. Nem mindegy. Altitude. Ó, oh, megint van weapon képem. Visszajött. Na. Ezek próbálnak előni. Ez lesz. Történet. Rifle. Element. Kérdés az, hogy még ezen belül indítottam-e. Elsiklik odáig, ha nem is. Nem, hogy nem voltam egy túl közel veled. De már előbb odaértem, mint ő. És nem robbant. Úgyhogy valószínűleg ezen kívül indítottam.
Hát itt pufogtat nekem, de... Data. Ah, én meg már látok két hajót az izem. Ló, az ernyőn közben. Mi? Nem ült ebbe még a négyesbe. A host az nem tud kilépni a küldiből. Ki tudok, csak addig nektek ilyen nagyon hülyeségeket csinál az egész játék. Értem. Meg sokszor megszívtuk azzal, hogy host kilépett, belépett, és akkor onnantól kezdve például nem számolta el rendesen a találatokat. Tehát a hostnak sajnos ez a keresztje, hogyha ő ernyő ló, akkor... Figyelj, láttam az előbb. Sőt, még most is fogod, ha jól látom. Cowboy 1-2, Chalice 1, contact Chalice 1, Cowboy 1-2, declare. Cowboy 1-1, Chalice 1, contact confirm hostile. Fuel State 4-2, úgyhogy én ezt elmegyek odáig, ellövöm, aztán utána megyek haza. Jó. Ja, hogy az mész rá? Nem, gyere. Oké. Okay. Csak így fogtam, meg tudtam, hogy itt vannak, aztán nem akar elveszteni őket. Jó van. Music on! Hát az már egy ideje. Akkor jó. Csak akartam, hogy egy véletlen nem. Azt nem is, nem ilyen nem írja, mert hát datalinken vagyunk, úgyhogy nem fog szólni neked, hogy én amúgy zenélek. Hát mert pedig elvileg kéne jeleznie. Ja. Az a kis... Sárga ilyen nyilacskák. Őrmester, ja. De úgy értem, hogy nekem az, hogy én zenélek, azt te látod? Igen, a datalinken az a sárga ilyen kis... Tudod, ez a nem is tudom, sátor tető, az a három egymás fölött. Igen. Azt látod a sajátnál is. Szóval azt mindenkinek kéne látnod a datalinken, aki neked a radar távolságban van. Azt hiszem a datalinken is jelzi, meg a radaron is jelzi, de most a datalinkben így nem vagyok biztos őszintén. Ups, rajta felejtettem az afterburnert. Ha gondolod, hagyhatjuk is. És inkább hazamenjünk. Igen, mindegy. És azon filózok, hogy elfordul-e erre. Mert ha elfordul erre, akkor simán ki tudom lőni. Ha nem, akkor viszont menjünk haza. Oké. Okay. Jó, akkor ennyi. Roger. Forduljunk vissza szerintem aztán. Friendly. 21.090.156-on. Copy. Jó, mondjuk nem tudom, mit gondoltam, hogy a gunnal majd jól nekiállok és szétlövöm a hajót. A Maverick meg sajnos leves. Annyira megörültem neki, hogy működik, hogy előttem a picsával nélkül gondolkodtam volna. Az így.
Szóval a célterületről nem menjünk be, szóval nehogy ez indítsanak ránk, hogy valami. Ott van most egy baráti gép megint. Ja, szerintem nekünk is ki kellett volna tenni oda egy S6-ostól ezt a threat, pre-plant threat kis aha. követ. És akkor nem tud behúzni véletlen. Mert azt ugye jelzi a radarson és jelzi a... Ilyen. Jaja. Ha gondolod menjél nyugodtan, én nagyon, nagyon deszkózok. Ja, ne, melyek olyan légy. Cowboy, 1-2, tally, one downed airman. Bullseye, 070, 180 miles. Cowboy, 1-2, tally, one downed airman. Mm-hmm. Bullseye, 070, 180 miles. Mármintom. Én most értem le a vízbe. Azt mondom, hogy azt szólt, hogy arról jelentett épp a... Ja, a rádiózást én nem hallom. Ja, tényleg. Most szólt, hogy lát egy downed airment. Akkor szerintem az egyik friendit eltalálta, hogyha jó? Nem hinném, mert ha pont akkor ért földet, amikor vagy akkor látta. Én értem le a vízbe, igen. Hát akkor érted. Aha. Nem tudom, hogy... Soha nem vártam végig. Hát én most hostként kénytelen vagyok. Ja. Ez egy 52-es blokk C. Amúgy. Nem tudom. CM. Hosszabb. Micsoda? Lock. 52-es blokk. Igen, régen. Ezt például kurva jól meg lehet csinálni Warthoggal, hogy a boat switch-em az úgy van megcsinálva, hogy az egyik az MRM mód, a másik a dogfight mód, és amikor középen van, akkor cancel mind a kette. Tehát ez például kurva jól meg tudtam így csinálni ezzel. Akkor mit tudom én, a light switch, ez is olyan, hogy ugye a pinky, ami elméletileg ugye három állású, az is olyan, hogy ha előre van tolva, akkor villog, ha hátra, akkor folyamatosan világít, ha középen van, akkor ki van kapcsolva. Azt tudom, hogy eléggé fekszik a pilóta az F-16-ban, de
a lába is ennyire fönt van? Hát szerintem jobbval följebb van. Tehát, hogyha megnézel fotót, majdnem úgy tudsz a MFD-ken nyomkodni, hogy ugye a térteden nyugszik a csuklód, és akkor ott nyomogatod az MFD-t. Tehát ilyen nagyon... Tehát a F16-os kabinja az borzalmasan pici. Tehát ilyen ezen kis lófasz. Itt úgy néz ki, hogy a csávó bokájánál van az MFD-kebe. Ez a modell elég szar. Én szerintem a valódi modell az sokkal többet takarna, és sokkal nagyobbnak kéne lennie, mint ennek a modellnek. Értem. Hallod, ez így kurva hosszú lesz, és nem biztos, hogy hazaérek. A steer pointot, hogyha váltottad, nem kellene F4-et nyomni, hanem tudod, vannak ezek a simán a ICP-n van a útvonalpontok. Hogyha azt kiválasztod, és utána elkezded a jobb-e gombot nyomkodni, akkor lesz egy olyan ablak, hogy home plate, és oda kiírja, hogy a jelenlegi üzemfogyasztással hány font üzemanyagod marad, hogyha hazaérsz. Ha az ott mínusz, akkor szopás. Ha plusz, akkor meg jó vagy. Hát besiklani még vele. Tovább. Melyik ez a gomb? Mert hogy nekem, hogy az mennyi, a... Mennyi üzemanyagod van amúgy? 2600. Bőven elég, oda-vissza elég. 2600 az nagyon sokáig elég. Igen. Tehát mi ilyen 7-800-nál szoktunk izgulni, amikor van hátra 100 mérföld. Most még van hátra 100 mérföld, és... Hát a 2500 idő az bőven. Ott még na, pályával hogy... bemutatózol a pálya felett. Azt tudni. Oda-vissza még mondom. Hogy melyik gomb az, amelyiknél a... ICP-n van egy ilyen gomb, hogy nem az útvonalpontok. Tehát nem a waypoints, hanem valami... Mi a másik? Nagyon így fejből, mindjárt mondom, pillanat. STPT. Mindjárt. Az a steer point? Igen. Cruise? Nem, a cruise lesz az. Igen, tehát a cruise-t, hogyha megnyomod, az ötöst. Akkor, és utána a sequence-el, tehát a jobbra nyíllal váltod ott a lapokat. Akkor lesz egy olyan lap, hogy home plate. Vagy csak simán home. Lehet. És azt mondja, hogy 1850. Na, akkor annyi fontod marad, amikor hazajössz. Akkor simán nyomhatom még neki egy kicsit. Jaj, a steer point otthonra néz. Tehát a home-re néz, igen. Hát ott itt van egy ilyen HMPT, az egyes. Igen, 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 az a home plate. Királyság. Azt szeretem a 16-osból, hogy kurva sok mindent ad, infót, meg számol helyetted, meg izé, csak itt a deaden kell tudni, hogy mit hol találsz meg. Valamelyik nap felnézhetnénk arra a PVS szerverre. Hát nem Falcon Online-os, de a hasonló, igen. Aha, Veterans. Oké. Azaz. Jó. Anna vagyok. Sáron meg itt vagyok, úgyhogy... Én meg ma tudtam meg, hogy ma munkanap volt. Elvileg jó, Magyarországon. Magyar munkarendszeren dolgozom. Hát én ugye illusztrátor vagyok, szabadúszó, úgyhogy nekem... Jó, hát én igen. Akkor dolgozok, amikor akarok. Ja. Amikor munka van. Igen. Furcsa is volt, hogy a nyomdából kerestek, de mondom, hogy... Hát biztos valaki stahanovista, vagy valami, biztos se hívtam, mert csak este láttam. Ám is voltam telefon közelben egész nap. Na, hétfőn akkor majd megtalálom.
Na, erre itt meg azt mondja, hogy optimal altitude 35,000, 34,000. Ja, igen, hogyha akarsz rajta forogni, mert kevés lesz, akkor úgy emelkedned kell. Hogy? Nem, de hát, hogyha nem 33-ra megyek föl, azért 30-ig felmegyek, mert 26-ról. Olyan nagyon sokat nem fog hozzáadni, vagy elvenni belőle. Tehát ilyen néhány százalékot segít. Nem az a kérdés, hanem az ugye, hogy azért... hogy... a sebességet növelhetem. Ja, persze. És akkor nem kell teszkózni. Hát a 2500 font egyébként se teszkóznál, vagy... nem tudom. Te nem teszkóznál vele, én igen. Jó, én értem, hogyha valaki sokat hova tetezett mostával el, hogy 2,5, akkor az húzza a száját, hogy... az meg még egy kör belefér, hogy nem kapod el a... Igen, körülbelül. Nagyon sokat eszik? Vagy rettentően. Két hajtómű, meg igen. Két hajtómű és két olyan hajtómű, hogy így mindezek mellé még ráadásul ez egy kurva lassú is. Cserébe azért föl tudsz állni carrierről, meg mit tudom én, tud vinni mindenféle szírszart, csak érted? Olyan, hogyha bingo fuel-t állítasz be, 11 000 gallon fér bele, vagy font. És ilyen 6500-ra szokták állítani. A bingót. Hát gondolom azért, hogy felszállás után egy helyenbe elmész, akkor onnan még vissza is ér. Tehát akkor végül is normális ez a fél tank bingó. Yeah. Hát nem azért, csak érted. Hát jó. Hát meg ugye ezek a békeidős repülések azért mások, mint egy alszi bevetés, tehát hogyha neked helyezni kell valahol, vagy köteléket bevárni, ez az a maz, tehát kvázi meghosszabbítod a saját útvonalat, akkor az lehet kevesebb azért. Ez biztos, hogy valami komoly biztonsági beállítás. Hát nem is csak az, hanem ugye ezért spórolsz fele, tehát hogy mondják ott időt. Tehát ugye, hogyha mit tudom én, tegyük fel, hogy Perzsaiből vagy bármi be kéne csattogni mondjuk onnan Törökországig, vagy nem tudom, azért az nem kevés. Ugye elteszkózod, és akkor még ott is kéne maradni egy ideig. Yeah. Azért nem mindegy, hogy mennyi a lingertime. Hány percet szoktatok repülni útvonalat kb. Odáig? Hát most, hogyha van egy normálisabb küldetés, ami ugye ilyen kérdés, hogy ki csinálta, milyen küldetés, mit tudom én, akkor ilyen 15-20 perc maximum. Az nem rossz. Hát nyilván igen, csak hogy ugye az ilyen ezé 550 csomó körül sebességgel. Aha. És az még nem izé, az még nem forszás. Hanem csak úgy engeded neki. Az ilyen mill power, és akkor utána az így siklik 500-550-et simán. Ez fasza. Hát igen, alapvetően az lenne, csak ugye cserébe ott van az, hogy ha három tökkel megy, akkor 15 000 fontot tud vinni. Csak ugye a három tök az azt jelenti, hogy akkor nem viszel vagy levegőt, vagy levegőföldet, valamit. Amúgy egyébként jó a Hornet, mármint így leszámítjuk azokat az Early Access dolgait, amik vannak, akkor egyébként minden mást leszámítva, azt mondom, hogy
fasz a kis modul lesz, ha végre kész lesz. Jaj, hát én is azért várjom. Én nekem ez az early access dolgokhoz úgy sok kedvem nincs. Hát de... most tépnéd a hajad, megmondom. Hát szoktam nézni egyébként, néha belenézek, amikor így streamelsz mondjuk videót, azt én meg melózok, akkor van, hogy így belenézek, és azért szoktam hallani ott az agyázásokat, meg az, hogy mit eldobod a Hellor befogást, és akkor hogy kiteszi a sarokba, én attól idegbajt kapnék, azt tudom. Most volt egy update, közötte az ED, hogy ja, azt megfixáltuk, semmi baj, uh-huh. Csak egyébként bingom vagyok most. Semmi baj, azok, mi azt megcsináltuk, semmi baj, meg azt is megcsináltuk, hogy a radar, a P-oszlop az így nem maradott az egyik oldalon, és így folyamatosan megy track-e. Aha, letöltem az update-et, felinstálom, minden belépek, ugyanaz. Hát én láttam ott valaki belinkelt ilyen izét, hogy a Hornet radarja nem pásztáz, csak akkor, hogyha becsűrje a gépet, olyan, mint hogy... Itt ugye nem lenne rajta mozgatom motor, hanem így ahova tudod, hogy becsülsz, akkor balra elindul, és akkor pattog egy néhányat, aztán megint megáll. Gondolom, fasza. Nem, én az ilyenektől nem... Nem az, hogy ideges lennék tőle, vagy valami, hanem úgyis olyan keveset repkedek, nem ilyen félkész szarjukkal akarjam tölteni az időt. Figyelj már, a középen ugye van egy ilyen, hogy fuel elkezdett villogni, azt hogy tüntetem el? Warning reset, előtted az IC pin, jobb oldalék kapcsoló. Úgy értem a középső kapcsoló, ami ilyen fogantyús kapcsoló. Meg a bingót is lejjebb lehet állítani. Ó, megvan. Köszönöm. Oké. Okay. És a Drift CU az mit csinál? Ez kikapcsolja a hadon, tehát ahogy befúj a szél, ugye elhúzza, nem tudom pontosan, hogy nevezik ott a kép és a képernyő közepén, a hadnak a közepén. Tehát a slip indikátor. Skálázás, tehát ha lépelgeted a gépet, akkor látod, hogy az ott középen imbolyog, jobbra-balra az a ami a gépnek a keresztényi dőlőszögét mutatja. Flight path marker, meg az, hogy az orrja hány fokon áll, az egész. Igen, és hogyha például oldalszél van, az ugyanúgy kitolja. És te neked a flight path markerrel együtt kiebb tolja, tehát te kurva jól tudod látni, vagy érzed, hogy az ott hogy mozog előtted. És hogyha kikapcsolod, akkor ez az eltolás nincs benne, akkor mindig pont középen áll. Akkor például jó, hogyha a középen áll, amikor én például a légirányítás szokott ide-oda küldözgetni. És hogyha ott fordulózgatsz jobbra-balra, egy ilyen erősebb húzott fordulónál van, hogy kimegy a képből például a irányskála, hogy hány fokon vagy, meg ilyenek. Hát és ha ezt kikapcsolod, akkor minden középen marad. Ez a létrának a slip, ezért az, hogy... Igen. És hogy mondják ezt, nem a... Tehát ez az eltolás, csúszás. Merre fogsz repülni? Mert az, hogy ugye kiszámolja, hogy mennyire fúj a szél, és ahhoz képest merre fogsz menni. Azt úgy mutatja. Tehát mutatni ugyanúgy fogja. Tehát a flight path markerhez úgy, hogy nem középen lesz, hanem azt eltolja. Tehát elvileg azt fogja mutatni, hogy hova mész, ha minden igaz. Igen, ezt mondom. Ezt mondom, hogy gyakorlatilag ugye azt meg elrakja az útból a létrát. Igen. Jaj. Na, akkor szerintem eléggé közel vagyunk. Mert itt az övek szavadtunk. Igen. Aha. Kis Embraer van 145-ös. Hát annak a modifikált verzió, ugye? Nem tudom, milyen pontos neve ennek itt. Mini MX. Ja. Jobbra vagy balra, merre? Elment már, mögöttem van. Ja. A német kölcsönökből csak erre futottál. Azaz. Várjál. Mire állítottál? Nem állítottam semmit. Jó, mindegy, nem érdekes. Te a reptér alattad kb. Már? Igen, tudom. Csak hogy mi a reptérnek a frekvenciája, de mindegy, beszarom. Okay.
menjünk is le. Oké. Okay. Egy szerintem egy jobb fordulós. Mit csinálj, nem vagyok közel hozzá, úgyhogy csinálj nyugodtan. Ja, jó, oké. Okay. Akkor 90 fok föld felé. Végül is. Ja, igen, a zenét kikapcsolom. Asszem, hogy a Master Armot is. El voltam foglalva azzal, hogy nincs benga. Túl sokat hülyéskedtem ott az izével. A ráfordulásokkal. De milyen nincs bengások beszélsz? Hát ezt beszéltük, hogy ez még a 16-osban, ez a mennyiség, ez kurva sok. Igen, de azt hittem, hogy nincs, mert ugye hozzá vagyok szokva, hogy nincs. Illetve hát ahhoz vagyok hozzászokva, hogy kevés az, ami, az amiről azt hiszem, hogy sok, az kevés. Nem akarod zavartni a leszállásnál. Majd szóval, hogyha odafigyelsz. Ezt a új 29-est egyébként próbálgattad? Nem sokat, 2-3 kört mentem vele. Ebből is jöhetne már egy klikkelős változat. Megtudnák, hol lakik a jóisten. De én is most csak azért mentem vele néhány kört, hogy megnézzem, hogy milyen lett ez a professional flight model. Amúgy de ez egyébként klikkelhető, vagy nem? Nem. Annyi, hogy a flight modellje lett sokkal jobban kidolgozott. Ja, azt ami ugye felvetni a kérdést, hogy eddig milyen volt. Ja. Hát eddig szar volt. Nyilván, ezt mindig a DTS-ünk úgy előadja, hogy most aztán úgy megcsinált, hogy csak arról elfelejtenek beszélni, akkor mi a fasz beszéltek előző években, hogy ugye ennél jobb nem lehet. VV2-es gépeknél is ez volt, hogy mondták, hogy azoknak jó a Dimage modellja, semmi baj nincs a Dimage modellel. Majd amikor kijött a Normandia map, akkor derült ki, hogy a régi Dimage modell az körülbelül ilyen 10-15 hitboxot ismert gépenként. De nekünk a Pisa-Dove-ben van vagy 70 hitbox. Például egy gépet, tehát hogy csak úgy a különbségeket érzékeltesse. Tehát hogy mennyi belső berendezést, mennyi különböző sérülést tud kezelni. Tehát nyilván ez egy sugárhesokhoz kitalált sérülés modell. Oda a Légionsz rakétához meg ezekhez a gépágyukhoz olyan szofisztikált sérülést nem kell, hogy most ott válogassál nagyon, hogy most a szájnak melyik részét lőtted el, vagy hogy mi ment tönkre. Megcsinálták az új Dimage modellt, mindenki körbe pisélte magát, hogy úristen, milyen jó. Azt, amikor most 30-assal meglövöd a másik gépet, akkor két másodpercig áll a kép, mert fávolja, hogy mivel mi ment tönkre, meg mivel mi baj van. Annan fasza. Jó. Nem az a nose-wheel steering, amire gondoltam. Mi a billentyű parancsa, nem tudjátok fejbe? Nem, és az a baj, az Joyon gázkarjon lévő dolog, azt még klikkelni se lehet.
Lefordul az anélkül is, csak kicsit nagyobb gáz kell. És fordítva kötöttem be a fékeket, jó. Tehát ha megnyomom a bal féket, akkor jobb fékez. Ha megnyomom a jobb féket, akkor bal fékez. Ja, a. Például igen. Hát ez van, amikor az ember ugye nem üzébe, nem. Ez a külső programmal kötöttem be, és szerintem ott rosszul van beírva. Hogy jöttél le a pályára, ugye? Igen. Igen, azt hiszem ott fort van a gázkartnál, ott a jobbat mondja a gázkartnak, vagy a bal oldalit, és aztán a jobb oldalit kell külön beállítani, vagy fordítva a féknél meg fordítva. Ott előbb jön a bal, és aztán jobb, ha jól emlékszem. Köszönöm szépen.